Nagy Lajos. Vérbosszú. Halálmegvető bátorság és merészség jellemezte. Bosszút állt öccsegyilkosain, térdre kényszerítette Nápolyt és Velencét, birodalmát tiszteletövezte szerte Európában. Ízig-vérig lovagkirály volt. Károly Róbert fiaként 1326. március 5-én látta meg a napvilágot Nagy Lajos. 2 öccsével, András és István herceggel nőtt fel Visegrádon. Foglalkoztatta a csillagászat, a magyar mellett olaszul, németül, franciául és latinul folyékonyan beszélt, példaképe Szent László király volt. Nyílt szívű, derűs, mélyen vallásos volt, igen kedvelte a vadászatokat és a hadviselést. Édesapja halála után 5 nappal a 16 esztendős Lajost rögtön megkoronázták Székesfehérváron, 1342. július 21-én, majd arra számított, hogy András öccse ugyancsak trónra lép Nápolyban. A szicíliai királyság ura, a szintén Anjou-házból való Bölcs Róbert ugyanis, miután elvesztette fiát, unokájára, Johannára kívánta hagyni országát. Majd megállapodott magyarországi rokonával, még Károly Róberttel, hogy annak második fia, András, feleségül veszi Johannát, és így elnyeri a nápolyi trónt. Csak hogy Róbert halála után az ifjú Johanna meglepő határozottsággal néhány hét alatt egyedül magához ragadta a hatalmat. A magyar udvar viszont megpróbálta hatalomra juttatni Andrást. Hosszú tárgyalásaik, valamint az Erzsébet anyakirályné által Avignonba vitt temérdek, arany és ezüst eredményeként annyit sikerült elérniük 6. Kelemen pápánál, hogy engedélyezze András együttes megkoronázását Johannával. Azonban, mielőtt megkoronázták volna Andrást, a Nápolyhoz közeli Averzában kegyetlen gyilkosság áldozata lett. Az éjleple alatt egy álhírrel kicsalták a szobájából, hurkot vetettek a nyakába, összeverték és megfojtották. Nápolyban nyomban belháború tört ki. A bosszút esküdött magyar had pedig megindult Szicília felé. Nagy Lajos valóságos diadalmenetben vonult végig Itálián. A nagyvárosok egymással versengve fogadták a magyar királyt, aki hálája jeléül több vendéglátóját is lovaggá ütötte. Kápuához érve győzelmet aratott a nápolyi fősereg felett, és ezzel megszerezte csaknem az egész országot. Johanna elmenekült, Lajos bevonult Averzába. Öccse gyilkosságának helyszínére vezettette magát, ahol lefejeztette az itáliai Anjou hercegek közül a rangidős Durazzói Károlyt, András egyik ellenlábasát. A többi herceget elfogadta, és Magyarországra vitette. Felvette a nápolyi uralkodók által viselt Jeruzsálem és Szicília királya címet, majd igyekezett helyreállítani a közrendet új országában. Ám ekkor kitört a pest is, és a király nem sokkal később hazasietett Budára. A pápa megdorgálta Durazzói Károly kivégzése miatt, és nem volt hajlandó nápolyi királlyá koronázni. Ez alatt Johanna eladta Avignon városát a pápának, aki cserébe királyi címet adományozott újdonsült férjének, Tarantói Lajosnak. 6. Kelemen pápa 2 okból sem támogatta Nagy Lajos törekvéseit. Nem akarta, hogy a magyarországi Anjouk kiterjesszék befolyásukat Dél-Európára is. Ráadásul gyámolítója, a francia király, rokona volt a nápolyi Anjouknak, tehát Johannának. Tarantói Lajos idővel visszaszorította a magyar hadakat, mire Nagy Lajos Zen kikötőjéből indulva újabb hadjáratot vezetett. A győzelmet ekkor sokkal nehezebben tudta kiharcolni a magyar király. Városról városra verekedte előre magát, és foglalta el újra az országot. Johanna és férje ismét elmenekült.
Az elhúzódó háború, annak óriási kiadásai, valamint a nápolyi lakosság ellenállása azonban túl sok gondot jelentettek. Lajos végül békét kötött Johannával. Kivonta csapatait, visszaadta az elfoglalt területeket, de a salernói hercegséget, valamint a Szent Angyalhegyi hűbérbirtokot megtartotta. Trónigényét továbbra is fenntartotta. Évtizedekkel később történt, hogy 6. Orbán pápa megfosztotta a hatalmától Johannát, és Nagy Lajost Nápolyba hívta. Az idős és betegeskedő uralkodó maga helyett az udvarában nevelkedő itáliai Anjou herceget, Kis Károlyt küldte oda magyar katonákkal az oldalán, aki rövidesen 3. Károly néven Nápoly trónjára lépett. Majd megfojtatta Johannát.